amikor a nappal árnyait már észre sem vesszük, amikor az éjszaka sötétjét tekisszük, amikor felhangzik bennem is a dallam, amikor megöl, de kell, hogy újra halljam, amikor vállamra röppen a pillanat, amikor előttem áll, ami elmaradt, amikor korcsszárnyú angyalok születnek, amikor a holtak élőket temetnek, amikor remegő tócsává válik a létem, amikor tudom, hogy eddig nem éltem, amikor a sebeknek felvasadni kell, amikor csak azt szerethet, aki mer, amikor az űr rám vár megint, amikor az idő végesnek tekint, amikor hiszem, amit eddig csak tudtam, amikor hirtelen önmagam felé fordultam, amikor elindulnak felém a hírnökök, amikor maradok, de mégis költözök, amikor egyetlen leszek és aratok, amikor elveszek, pedig nem adhatok, amikor a hurok már megfeszül, amikor dobog még legbelül, amikor a csend örvénye megnyílik, amikor elében kísérik, amikor ítéletet mondanom kell, amikor mégsem égetem el, amikor önmagam leszek áldozattá, amikor az üdvösség válik kárhozattá, amikor más már nincs, csak én vagyok, amikor minden világot itt hagyok, amikor megsemmisül az örökkévaló, akkor születik újjá a mindenható. Iskolánk 8. osztályosai fognak
nem mutatja egy játékot. Nézzétek figyelemmel, ne ijedjetek meg, percek múlva sötétbe borul az egész világ, a nézőtér és a színpad. Köszönöm. Ha zöldebb a fű, ragyog a fény, s a könnyű szél arcon húzé, akkor hadd mondjam el, milyen szép a világ. Ha leszáll az est, a hold vigyáz rám, s barátként kíván jó éjszakát, neked hadd mondjam el, milyen szép a világ.
bárhol járok, csak hozzád meg minden. Thank you.
gitár és szóló ének. Gyönyörű fények szerte szét, ma este minden olyan szép, most a hóban is játszhatnék, de csak várom, hogy rám néz. A távol tőlem hiányzol, magamban látom a cuki mosod, vagy önnél várom, hogy rám néz. Nekem az ünnepettől szép, ha láthatom, azt láthatom, serceg a gondoló, szeretetben élni olyan jó. Gyere velem kérlek és mosolyog rám, csak ez hiányzik nekem már. Ajándék csillog mindenhol, az arcodon gyönyörű fény ragyog, vagy önnél várom, hogy rám néz. Nekem az ünnepettől szép, ha láthatom, az arcodon, én is azt teszem, és együtt nézhetnék a tükörbe. Nem kell ajándék, csak egyet szeretnék. Légy velem ma éjjel, és az az igazi karácsony. Gyönyörű fények szerte szép, ma este minden olyan szép. Most a hóban is játszhatnék, de csak várom, hogy rám néz. A távol tőlem hiányzol, magamban látom a cuki mosod, vagy önnél várom, hogy rám néz. Nekem az ünnepettől szép, ha láthatom, az arcodon, azt a fénylő csillogást. Tél. Valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, hogy melegednének az emberek. Ráhányni mindent, ami antik, ócska, csorbát, töröttet, s ami új meg épp, gyermekjátékot, ó, boldog fogócska. Dalolna forró láng az égig róla, s kezén fogná mindenki földjét. Valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, hisz zúzmarás a város, a bereg. Fagyos kamrák kilincsét fölszaggatni, és rakni, adjon sok-sok meleget. Azt a tüzet, ó jaj, meg kéne rakni, hogy fölengednének az emberek. Hinni, hogy létezik még sok rég.
csodálatos, meghitt karácsonyi hangulat, én is ehhez hoztam egy verset, amivel együtt azt is kérném, hogy ebben a karácsonyi hangulatban emlékezzünk arra, hogy ez a szeretet ünnepe, és nem biztos, hogy mindenkinek van olyan jó, olyan örökben része, mint nekünk. Karácsonyi estén, benne és kint. Esti csendben, téli égen, lidereg a néma hol, ezer csillag évársonyán, pislákok a felettől. Összebújnak, sugdolóznak, izgatottan fénynek, hirdatnak a sóvár szívnek karácsonyi fényének. Meleg szoba, fenyőillat, kalács íze, oly remek, nevetnélve csomagot bont fényőszemű kisgyerek. Boldog család, kedves mosoly, táncol egy több gyertyalán, meleg otthon, szerető szív, karácsonyi boldogság. Utcalámpák, ködös fénye, hóbelyeken csatangol. Valaki év ágyát veti, fal tövében, rongyokból. Kinne hideg éjszakában, a gyermek arc már fénytelen. Jégcsillag lesz könnyeiből, nem ébred fel sohasem.
Látod, Istenem, milyen esendő vagyok. Ha nagyjából rendben mennek a dolgaim, sokszor elfelejtek beszélgetni veled. Ezek a fáj, szorít, sajú, ha kényszerít valami ott belül, rögtön kicsúszik a számom, szinte észrevétlen. Istenem, add, hogy haragszol ilyenkor rá? Kérlek, bocsáss meg ezt a vétkemet is. Bocsáss meg, hisz most is kérni szeretnék. Nem csak magamnak, hanem mások. Nekünk, akik eszeveszett tempóban száguldozunk az adventi fényekkel ékesített utcákon, böngészünk a karácsonyi katalógusokat, hogy mit, milyen hitelből lehet megvásárolni, hogy gazdagabb legyen az ünnepünk. Bármilyen régi módi hangzik, adj vissza nekünk a dió és az alma örömből egy kicsit. Add, hogy boldogan tudjuk gyönyörködni a gyerekeink hálóvintas szuszogásában, add, hogy tudjunk nevetni és merjünk sírni, ha úgy esik jól. Hogy néha meg tudjunk tisztulni egy nagy zokogásban, és ne szégyeljük, hogy nem csak törtető, sikerorientál, manipulált géplények vagyunk, hanem érző, sérülékeny, törékeny emberek. Uram, add, hogy meg tudjunk gyógyulni bajaink. Add, hogy érezzük, mikor érdemes 10 körömbe ragaszkodni, és mikor kell elengedni. Add, hogyha elengedtünk valakit, aki fontos volt, kibírjuk a veszteség fájdalmát embermódra, emberien. Szabadíts meg minket a gyűlölettől, bosszúvágytól, ellenségeskedéstől, vacsorkodástól. Add, hogy higgyünk egymásnak, egymásban. Add, hogy mosolyogjunk a csend hallatát, hogy találjuk meg minden napban a ünnepünket. Add, hogy gyakran így kezdjük a veled való beszélgetést. Köszönöm, Istenem! Bocsásd meg a vétkeinket, és add, hogy magunknak is megbocsássuk tévedéseinket. Adj békét, Uram, mindjárt. Dicsérjétek az Urat citerával, citerával és zengő muzsikával.
közönségünkkel, a csodálatos Cetera muzsikával véget ért mai műsorunk. Még tartozom egy olyan bejelentéssel, hogy látjátok itt azt a dekorációt, ami igazság szerint nem az adventi ünnepre szóló dekoráció. Két héttel előbbről maradt itt az első adventi vasárnapon. Nem csak az ünnepet ültük meg, hanem iskolán 90. évfordulójának az emlékére is szóltam is, hogy két olyan jeles személyiséget láttak, Kodály Zoltán és Lébertberg Kunót, akik sokat tettek iskolánk érdekében, az egyik az alapítás, a másik pedig a végeredményben a szellemi fenntartáshoz járult hozzá, Kodály Zoltán. Akik itt szerepeltek ebben a műsorban, ők valamennyit, talán egy-két kivételben itt tanultak ebben az iskolában, ennek az iskolának a falai között vették magukhoz azokat az értékeket, azt a szellemi alapműveltséget, ami tovább vitte őket azon az úton, hogy itt szólót énekeljenek, vagy népdalkörbe szerepeljenek, vagy citerázni tanuljanak. Megérdemlik a szólistáinkkel, szemüveget kell vegyek, hogy kik voltak azok, akik ebben a műsorban szerepeltek. Szólót énekeltek Kákonyi Éva, Artára jött vendégként, Márti Melitta, Szűcs Noémi, Klippel András, aki szintetizátoron végig kísérte az előadást, Szűcs Bea, Tisz Zoltán, gitáron még Szűcs László és Tóth Erik játszott, Szabad Gyulai Balázs, megköszönjük Komáromi Jánosnak, hogy saját műveit adta elő, Paksról eljött ide, és az adventi imát Kis István olvasta fel. Közreműködött a Dunapatai Népdalkör és Hagyományos Egyesület, a Fényes Csillag Citera Zenekar, és a Kodály Zoltán Általános és Művészeti Iskola 8. A és 8. B osztálya, mármint az A osztályból a szárnyjátékosok, Nagyné Karácsony Krisztina betanításában és Nagy Zoltán segítségével. Színpalak mögül néztem végig, rendkívül érdekes volt az előadás, remélem mindenkinek tetszett. Ezzel műsorunk véget ért, szeretném még megköszönni azoknak, akik a büfét előállították, a Dunapatai Étkez Alapítvány vezetésével, akik a falatnivalókat, az innivalót, a bort, a teát hozták, a Dunapatai Önkéntes Tűzolt Egyesület, a Dunapatai Nyugdíjas Klub Egyesület, a Sporthorgász Egyesület és a Községi Sport Egyesület, és megköszönni mind közmunkásainknak, akik mindig aktívan részt vesznek ezeken az ünnepségeken. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a részvételt, remélem tetszett rövid műsorunk, és kérem váradjanak át a presszóba, hogy részesei legyenek ennek a kis szeretett vendégségnek is. Köszönöm szépen, üdvözlöm! Köszönöm.